Az Isztergránum régió szlovákiai oldalán vagyunk, egy felvidéki magyar faluban, Ipolyszalkán, aminek a gyöngyszeme ez a tájház, ahol lehet kosarat fonni, szőni, nemezelni, batikolni, kenyeret sütni, egy csomó régi mesterséget kipróbálni, úgyhogy megyek is befelé. Itt ülök Menci néni mellett, akinek a teljes neve Emerencia, ami régebben egy nagyon gyakori keresztnév volt itt Ipolyszalkán, viszont egyre ritkább, egyre kevesebben kapják ezt a nevet, mint ahogy egyre kevesebben tudják, hogy hogyan kell szőni, ezt a mesterséget sem annyira ismerik már. Menci néni honnan tanulta? Hát mink ebbe beleszülettünk gyerekkorunkban, szüleim, nagyszüleim még szőttek. Aztán amikor ide kerültem a tájházhoz, itt meg újra elevenedett a dolog. Tehát, hogy gyakorlatilag emlékezetből frissítette fel a gyerekkor? Itt volt velünk egy néni, Ilon néni, na attól tanultuk, mink aztán hát újra kellett tanulni, persze, hát már elfelejtettük, és újra kellett tanulni. Most így a faluban is nem szőnek, senki nem szől. És régebben, amikor mondjuk Menci néni gyerek volt, akkor mennyire volt? Minden háznál szőttek télen. Januárban elkészítették hozzá anyagot, februárban szőtték a szőnyegeket. Már hogy én gyerekkoromban se szőttek törű között, mert akkor már begyűjt divatba ez a másik, de szőnyegeket igen. Még nálunk csak ilyen szőnyegek voltak, nem voltak ezek a üzletiek. Most az a divat, hogy dobd el, vegyél másikot. Elég baj az. Elég baj az, hogy ilyen pazarlóan élünk, mert ennek egyszer csak rossz vége lesz. Igen. Meg fogjuk ennek fizetni az árát. De jó, hogy vannak azért még működő szövőszékek is, hogy legalább itt Aki nem tüzelt el, mert itt Szalkán is sokan eltüzelték. Hát, nem jó dolog. És eltüzelték. Kipróbálhatom én is? Igen, tessék, ki lehet próbálni. Mennyire nehéz ezt így megtanulni? Nem nehéz, ez már nem nehéz. Ezt a pedált le kell nyomni, azt igen. És ezt így fölnyomni. Igen. Fogja meg. Megfogtam, igen. És akkor ezt meg ide le kell rakni. Igen. És a másik felén kihúzni. Kihúztam, igen, és most akkor ráhúzok, ezt, ugye? Igen. És be kell igazítani, vagy nem igen. kell? Picit beigazítani. És most tiszta erőből két kézzel? Igen, úgy, úgy. És akkor váltani a lábat. Ezt levenni, és a másikot lenyomni. De ez így inog-binog, aha. Igen, de... Aha, most akkor megcsináltam. Itt most kihúzom. Bocsánat, Menci. Megigazítani. Igen. Jaj! Elszakadt! Nem baj, ez nem baj, elszakadt. Nem baj? Semmi baj. Oda rakjuk? Ugyanúgy. Akkor lábat váltok, igen? És most váltani. Most váltani. Igen, és most leütöm, ugye? Igen, jó erősen volt. Jó. Yeah! Nagyon menő dolog ez. Ezt a tájházat Zsuzsa alapította még 2003-ban, és most pedig őstönköly búza kenyeret fogunk készíteni. Nincs búza, csak őstönköly, mivel ez nincs keresztezve búzával, és élettanilag tiszta más hatása van a szervezetünkre, mint a tönkölybúza. Tehát ez nem tönkölyբúza, hanem csak őstönköly. Igen. Lehet látni itt a buborékokat, ahogy erjed és dolgozik a kovász. Azt tapasztaltuk, hogy kb. 1/3 lehet belőle megenni, mind a üzleti kenyérnek már laktat. Igen. Szóval nagyon elkeverjük a sót először, hogy mindenhova jusson. Annyira szeretem a kovász illatát. Ez maga az élet. Szóval ez a teljes kő. Próbáltuk úgy is, hogy ilyen kovászoltam, de az mondjuk ehetetlen. Jó, összedolgozzuk. Mennyi ideig kell dagasztani? Nem sokáig.
Úgyhogy ez is még másképp, a tönköly másképp viszonyul, de nem kell annyi dagasztás se neki. Ugye Ipolyszalkán vagyunk, a tájház az mennyire kapcsolódik bele a falu életébe, a szalkaiak mindennapjaiba? Igen, nagyon. Nálunk 9 éves alapiskola van, és 2009-től a regionális nevelés óra a 5-eseknek itt zajlott a tájházban, és ugye a gyerekeknek tetszett, mert hát mindent szeretnek kipróbálni. Már több mint 10 000 gyerekkel foglalkoztunk, kézműves táboraink vannak, ugye 3x egy hetesek bentlakósak. Mindenki egyedi, mindenki valamiben nagyon jó, és azt kell valahogyan, mert mondjuk egy olyan gyerkőc, aki az iskolába se szeret járni, de a fát úgy fölvágta, hogy fölnőtt se. És akkor, hogy lássák a osztálytársa, hogy hú, ez ebben jó, mert hát ugye azért, hogy meleg legyen, fát is kell hasigatni. Egyszerűen a gyerek a saját személyiségét, a kreativitását nem is tudja megmutatni, mert lehorrogjuk, hogy te úgy se tudod. Úgyhogy a gyerek, ha kicsi, attól még ő tudja, még a pöttömke picinkó is. És ha időben megmutatjuk, hogy ez van, és én ebből ezt tudok csinálni, akkor ad egy nem lesz soha kiszolgáltatva, ad 2 önbizalma lesz, ad 3 olyan fölnőtt lesz, aki ki fog állni saját magáé. Ez fontos. Körülbelül ilyen keménység kell, akkor letakarom, és akkor ezt most fogjuk így keleszteni körülbelül egy 1,5-2 óra hosszáig, hogy mire jönnek a iskolások, a visok, addigra meleg kenyér várja friss őket. Remélem, hogy mindenki kedvet kapott hozzá, hogy házilag készítse a kenyeret. Az illat az nem jön át, de érződik, hogy ez csodálatos, élő, teljesen természetes valami, és biztos, hogy nagyon finom lesz. Úgyhogy mi itt hagyjuk most a tájházat, meg a finom készülő kenyeret, és folytatjuk kalandozásainkat az Ipoly mentén. Íme a Csergepatak, ugye ennek a vizét duzzasztották föl, és az hajtotta meg a malomkereket. A malomépületből jelenleg már csak ennyi látható. Sajnos az épületből mindössze ez a sarok rész maradt meg. Úgy tűnik, hogy ez egyben a Molnárnak a lakása is volt. Ipoly völgye egészen pontosan az alsó Ipoly mente helytörténetének egyik legszakavatottabb ismerője, dr. Kocó József a beszélgető társam. Malmok voltak itt többfelé. Mit kell tudnunk erről a területről? Hát a területről azt kell tudnunk, hogy nem csak a magyarok, hanem már a honfoglalás előtti népek is szívesen telepedtek le a Ipoly mellett, illetve az Ipoly mentén lévő patakok mentén. Itt a Ganádi vagy Csergemalom állt. 1769-ben, amikor Mária Terézia úrvéri tabelláit felvették, már említik a patakon lévő malmot is, és említik az Ipoly malmot is. Az Ipoly malom az tőlünk egy olyan 300-400 méterre lehetett. Az Ipoly akkor itt egy nagy kanyarodatot vett, és ennek a külső oldalán 1237-ből már említenek malmot. Amikor szabályozták az Ipolyt a 19. század közepén, tehát 600 év elteltével, akkor még mindig itt állt ez a malom, tehát 600 esztendeig. 1570-ben az esztergomi szandzsáknak a adó lajstromában szerepel a malom, Györök Mátyás a molnárja, és Behram Ketuda tulajdonában állt, és 150 akcse adót fizetett a malom után a molnár, és 3 kerekű malom volt, azaz 3 őrlőjáratot hajtott meg ez a malom. Ez egy igen tekintélyes malomnak számított ebben a korban, és tehát még egyszer mondom, 600 esztendeig ugyanazon a helyen működött. Beszéltem arról, hogy itt a közelben működött egy hajós malom is. Nos, ennek volt egy későbbi utóda, tehát most átmegyünk arra a helyre, ahol meg tudjuk nézni, hogy abból mi maradt meg. Na hát engem nagyon érdekel, nézzük is meg gyorsan.
átjöttünk most egy pár száz méterrel odébb. Miről nevezetes ez a hely, József? Itt hajós malom működött, egy jégzallás tönkretette, ezért a őrlő szerkezetet kiemelték a partra, és továbbra is az Ipolynak a vize hajtotta meg, egészen 1945-50-ig működött. Nagyon sok hajós malom volt itt a Ipolyon, Szalkán, Kiskeszin, Ipolytölgyesen, Ipolybélen, Ipolyszakáloson. Letkésen vagyunk Cserge Gábornál. Gábor az utolsók közé tartozik, akik még tudják, hogy hogyan kell kosarat fonni ezen a vidéken, amit ugye elődeink nagy kedvel és elánnal műveltek annak idején. Kitől tanulta meg Gábor a kosárfonást? Egy idős embertől tanultam, aki vadász volt, erdész Nagybörzsönybe, de csak az egyszerű gazdasági kosarat tanultam meg ott, és utána tovább érdekelt a dolog, és elkezdtem kutakodni a kosárfonás rejtélyei után, és kezdtem másfajtákat is próbáltam legyártani. Próbálkoztam a bevásárlókosárral, a szennyes tartókosárral, meg egyéb használati kosarakkal, kenyeres kosár, meg ilyenek. És ez mikor történt? Hány éves volt ekkor Gábor? Ekkor 35-36. Aha, tehát közel 30 évvel ezelőtt. Igen. Akkor kezdjünk is neki, hogy kell ezt csinálni. Igen. Hát, mi az első lépés? Igen. Egy kockás inget le kell teríteni. Igen. Egy régebbi példány. Mert a nadrágot szétszedi sajnos a vesző, vagy mondjuk kötény is jó lenne, igen. Ezek már vásárolt? Nem, ezeket termelem. Ez egy termelt vesző, ami azonnal feldolgozható, amit ilyenkor novemberben kell leszedni, mikor a levél lemegy a fűzfáról. Veszőszüretnek mondják. 6 darab ilyen erősebb vesző kell, és ebből a 6 darabból levágok annyit magamnak, hogy milyen kosarat szeretnék készíteni, és annak az aljához ez lesz a váza. Egyszerű kerekkosár alj tulajdonképpen, ami most fog készülni. Mennyi idő, amíg elkészül egy egyszerű kosár? 2 óra hossza, 2-3. 2-3. Igen. És mit mondana Gábor azoknak, akik még csak kacérkodnak a gondolatával, hogy megtanulják a kosárfonást, hogy miért jó ezt csinálni? Annyira leköt, hogy teljesen kikapcsolom a problémákból, vagy a problémáimból, és szinte áthelyeződök egy másik világba, akkor, amíg dolgozom a kosáron, és örülök, mikor kész van. Hogyha jól sikerült, persze. Utána kezdem a veszőket is széthajtogatni, és közé most már befonok ezzel a 2 szállal. És így megy körbe. Igen. De jó. Sok kézügyességet igényel, igazából a kezdőknek kevés a 2 kezük általában. Nekem is az volt, mert itt mindent fogni kell, tehát közben le kell fogni, hogy többé nem menjen szét, itt tartani kell, és közben bepótolni újabb szálat, amivel tovább folytatom, mert ugye ezek rövid szálak is elfogynak. És honnan tudja, hogy mikor kell alá, meg mikor kell fölé? Hát egyszer alá, egyszer fölé, meg nem jegyezném. Az a lényege, hogy az egyik mindig lefogja a másikat, tehát hogy ne engedje vissza. Ja, értem. Tehát szoros legyen. Ez végül is csak a logika alapján. Igen. És megismeri mindig a saját kosarát, akármennyire? Megismerem, bárhol megismerem, igen. Bárhol megismerem, hogy én csináltam. Akár évek múltán is, ugye? Igen.